Helycén élt és dolgozott, és itt is temették el Matild nővért, az asszisztensét a híres orvosnak, Batthyány Stratman Lászlónak, akit a katolikus egyház boldoggá avatott. Dr. Brózer Gábor szemészprofesszor így emlékszik vissza egykori kollégájára: ha én egy szentre gondolok, akkor Matild nővér jut az eszembe. A másik kiemelt műemlék a középkori eredetű római katolikus templom. A helyszínre érkező már messziről megláthatja a tekintélyes méretű épületet, amely gótikus alapokon épült, később kapta a barokk és a Zopf stílus jegyeket. A templom egyik legfőbb jellemzője az erődfal, ami ugyanolyan féltőgonddal öleli körül a templomot, mint magát a települést a természet. Béke a lombokban és a füvekben, béke a falakban és a kövekben. A templom kertjében nyugszik két meghatározó alakja Helycének, Toszt Barnabás kassai káptalani helynök, valamint Malinuszki József esperes plébános. Béke ide, nyugalom oda, azért a titkok és a legendák sem hiányozhatnak egy ilyen mesés településről. A hagyomány szerint a templom alatt egy altemplom és egy kripta húzódik, és a helyiek úgy tudják, a török háborúk idején a templom és a falu kincseit itt rejtették el. Sőt, arról is szólnak legendák, hogy talán már akadt is olyan emberfia, aki megtalálta a kincseket. Hogy így volt-e, vagy sem, azt természetesen nem tudhatjuk, de az tény, hogy a kastély alatt még ma is jókora hosszúságú pince kígyózik, amelyen ha végigmegy az ember, akkor a falu közepén köt ki. Közben pedig annyi legendás történetet képzelhet el, amennyit csak akar. Abaújban nagyon sok faluban található középkori eredetű műemléktemplom. Ezek nagy része református. Helycén sem hiányozhat a református templom, ami mintegy 300 esztendővel ezelőtt épült. A templom, csak úgy, mint az egész falu, szinte beleolvad a természetbe. A harangtorony a templom melletti kis dombon áll, mintha figyelné, mi minden történik körös körül.
A szőlő- és bortermelés egykor jelentős volt helycén. Emlékét több hangulatos pince is őrzi. A kastélyból kiindulóról már szóltunk. A Helyceiból remek hírnek örvendett, állítólag Eszterházy Károly is igen kedvelte. Helyce az 1600-as években a jelentős szőlőtermelésének köszönhetően mezővárosi rangot kapott, ami nagyon nagy jelentőségű dolog volt egy ekkora település életében. A katolikus templom előtt húzódott a történelmi borút, amely a Fekete-tengertől egészen az Északi-tengerig tartott, Nagyváradon, Kassán és Krakkón át. Az erődfal lőréshelyből jó kilátás nyílt az útra, védelmet nyújtva a kereskedőknek, akiknek portékáit a közeli Dézsmaházban helyezték el. Az egykori Dézsmaház új külsőt és új funkciót kapott 2012 telére, ugyanis turisztikai oktatóházat alakítottak ki belőle, és megújult a polgármesteri hivatal épülete is. S ha már tél, Helyce ebben az évszakban is csodálatos hangulatot áraszt, érdemes ekkor is felkeresni. A településen nem csak a Dézsmaházat és a polgármesteri hivatalt újították fel, hiszen széles összefogásnak köszönhetően kívül teljesen, belül pedig részben sikerült megújítani a református templomot. Anyagi segítség még Svájcból is érkezett, az ottani testvérgyülekezetből.